Agyfasz betöltése, cucc kombósítása, oktopusz rendszer feltöltése, dép stabilizálva, mikrokerlik eltávolítva. Honnan töltötted le? Istenem! Hülye, ez tiszta víz. Itt tök jókat lehet nézelni. Mini pancsolni. Ez a lábad bele, kifekszel egy pokrócra, boxer alsóba, ott napozó, nem? Kit érdekel, ha itt néha eljön egy biciklis. Aztán amikor már majdnem szétsülsz, meglocsolod magadat a vízzel, bekened magad. Hogy jó. De majd lehet eljövünk free strandolni. Na, ehhez nincs kirakva, hogy fürödni tilos. Oké, hogy bokáig ér, de legalább jól masszírozza a faszomat, amint látom. Miért nem? De. Honnan töltötted le a Mortal Kombatot? Ha ezt nem tudod, akkor még nem vagy 18. Ha nem vagy 18, miért akarnál azzal játszani, ahol nagy csöcsöket kell kettévágni, bazd meg pengével? Hagyjad már magadat. Mondtam már, játszótér, homokozó, előbb legyél kreatív, utána mortálozzál, bazd meg. Jó, nem tudom, mit kell letölteni. Biciklizni tudsz már? Itt csináljunk egy kis hörbillakot. Na tegyünk már alája, mohája. Honnan töltötted le? Ez ide nem kell. Ugeti a víz. Meg ez sem. Táska. Úgy. Kamera. Pálminka. Cipőt le. Azt tiltsa meg, akinek hatanja van. Zokni bele. És úgy. Testhőmérséklet hűtés kombó. Úgy. Vikonyláb elő. Másik vikonyláb elő. Jó hideg. Fene a szontyolódat. De jó. Olyan hideg, ha tudom, a napra ülök. Kaszakötő. Ha már fogtam valami. Fűszállal, fűszállal. Kiszemetelt oda. Nont a farancsot. Honnan töltötted le? Ez ilyen pornófilm kamera állás, bazd meg. Inkább hanyagolom. Na, hol a sér? Jó, most már kiraktam száradni. Eddig még senki nem nézett hülyének.
Sokkal hülyébb az, aki. Honnan kellett őt anya a... Na. Dick. Minő látvány, mi? Honnan töltötted le? Anyádból töltötted. Szárad már. Dick Mortal Kombat van. Hopp. Nokedli veszély van elől. Ajjaj. Új úti cél betáplálása. Honnan töltötted le? Hogy a régiek ezt megtanulták, aztán jött a új generáció, az ő gyerekük. Szóval most nekik is mindig be kell linkelni majd a anyából töltés videót. Nem vagyok egy agresszív gyereket, de ezeket kalapáccsal kéne tanítani. Nem fekete ponttal vagy piros ponttal ösztönözni. Az a lényeg, kenyér sül. Tészta fő, spagetti szósz van, gomba van, Mortal Kombat most meg már gameplayen kívül faszom. Sziasztok van, vasárnapi nincs videó, ez agyfasz volt keci. Honnan töltötted? De ezeket miért nem öli meg az anyja? Coolcraft.